szót szeretnék mondani, hogy honnan is származik ez a stílus, mi is. Az eszkrím az Fülöp-szigetekről származik, tényleg harcban nevelkedett. Fülöp-szigetekről azt kell tudni, hogy 1521-ben magánál már írásos dokumentumok alapján szerette volna elfoglalni, de ez nem sikerült neki, ugyanis ott lelte Magtán szigetén halálát, mert Lapu-Lapu, az akkori törzsfőnök egyik nagy harcosa legyőzte őt, az akkori armadának egyik legnagyobb hadát. Ők könnyű fegyverzettel, bottal és késsel dolgoztak, még maga Magellán a spanyol acél, ugye is kard, tör és különböző nehéz fegyverzeteket használta. A mostani bemutatónk is inkább önvédelmi jellegű lesz. Azt kérném a kiskorúaktól, hogy ezt otthon ne próbálják ki, inkább csak nézzék. Andám. Joko. Előre. És késforgatások, espada daga és puszta kéz. Gyertek előre. Angard. Angard. Fight. Ha jobbra néznek, ott puszta kézzel dolgozik a tanítvány, megtanulja az alap 4 ütést, egyenes, kereszt, felütés, horogütést. A második tanítvány egy késsel megtanul dolgozni, különböző késfogásokkal. A harmadik tanítvány viszont már 2 darab kést forgat a kezében, ez abban az esetben fordul elő, hogyha valakit lefegyverzünk. A negyedik tanítvány még úgynevezett espadai dagát csinál, ami egy bot és egy kés együttes használatát jelöli, és ez elég magas szintű technika, mert elég nehéz egy rövid és egy hosszú fegyverrel úgy dolgozni, hogy közben folyamatosan mozog az ember, pláne hogyha mondjuk emberféllel is áll szemben. Andám? Joko. A következő a puszta kezes alaptechnikákat fogjuk bemutatni önöknek. Ez kezdő szinttől, már bárki középre. Középre. Sajátítatja. Andám? Joko. Angard. Ez egy egyenes ütés, ez testre is egyenes, ez egy horogütés, ez pedig egy felütés. Ezzel kezdik a tanítványok. Most a védést láthatják, hárítás, levédés, ez a horognak a védése, illetve a felütés védése. És most ez gyorsan. Oké. A következő egy drill lesz, amit rögtön a kezdők csinálnak. Fejre való ütéseket tanulnak. Ez nyilván nem így néz ki az életben, de ez nagyon-nagyon sokat segít a ritmusban, az erő megtapasztalásában és a technikában. Következő gyakorlat, amikor már szintet váltanak a tanítványok, megtanulják a testütést is benne, és ezáltal a mozgást. Most direkt nem mozgunk, hogy önök jól láthassák, hogy mit is kell megtanulniuk. Jó? A következő, amikor az egyik tanítvány 2 támadást indít a másik fele, azaz 2 egyenes megy arca. Ezt fogják most bemutatni önöknek. És egy lefegyverzés. Oké, köszönöm szépen. A következő, az kés alaptechnikák lesznek. 2 fogást alkalmazunk. Ezt hívjuk szakszáknak, ez az égfogás, mert hogyha kitartjuk a kezünket, fölfele áll a kés. A másik meg a dumbek fogás, amit hogyha így tartunk a kést, akkor lefele kell, hogy álljon. Oké, Andám, Joko, Angard. Lassan fogjuk bemutatni. Lassan fogjuk bemutatni, azért, hogy önök lássák, hogy mit is csinálunk. Ez lesz majd a végén, de most megmutatjuk külön-külön az alapokat, és először az X-vágás fogja megmutatni kollégám. És most harci felhasználás közben láthatják ezt, ez hogy néz ki az utcán. Oké, most a másik fogással, azaz a dumbek fogással fog történni, szintén először lelassítjuk. Most testre ugyanaz. Ha megnézik, ugyanazt a technikát csinálják, annyi különbséggel, hogy a kés helyzete más, ezért a tesztszögük és a távolságuk egy picit alakulni fog. Ez nagyon jellemző az eszkrimára, hogy ugyanazt a technikát meg tudjuk különböző fegyverekkel vagy módon csinálni, csak a távolság vagy a tesztszög változik. Most támadásból fogjuk megcsinálni, védekezéssel ugyanezt a technikát, tehát ez már egy felhasználás lesz. És abból visszatámadunk, és megy vissza is. Rendben. Köszönöm szépen. Köszönöm. Most jön a 2 másik tanítvány, aki meg fogja mutatni kés-kés ellen, illetve kés-bot ellen a tanult technikáikat. Ezek már magasabb szintű technikák. Andám? Oké. Joko? Angard?
és megy. Ezek nagyon egyszerűnek tűnnek sokszor, de igazából nagyon sok gyakorlat áll mögötte, hogy az a kés az úgy tudjon védeni, ahogy kell, és olyan erő legyen mögötte. Az eszkrimál egyébként jellemző, hogy sokszor nagyon egyszerűnek néznek ki a dolgok, de amikor az ember kezébe vesz egy rövid botot, egy hosszú botot, egy kést, akkor rájön, hogy nem is úgy működik. És a késre ráadásul most egy fordított fogással fogják védekezést látni, hogy ugyanezt a technikát fordítva használja. Tehát az eszkrimál nagyon jellemző, hogy ugyanazt a technikát használja különböző testszögekből, több támadó ellen, ugyanazokat a technikákat több fegyverrel is használja, és hogy nagyon könnyűnek néz ki, de igazából nem olyan könnyű az elsajátítás, mint az elsőre látható. Oké. Most leváltunk az egyik késről botra, és megmutatjuk, amikor egy botos támadó támad egy késest, és ha megfigyelik, hogy mennyivel hosszabb a botnak a karnak és a botnak a hossza, akkor láthatják, hogy be kell lépni a késes támadónak, igencsak ahhoz, hogy ezt meg ki tudja védeni. Jó, most megfordítjuk, most a késes támadja a botost, és megláthatják azt az úgynevezett közelharcot, amikor a botot ugyan a test közelről szinte el se fér a bot a két ember között, úgy kell használniuk. Itt egyértelműen kézre mennek a blokkok, azért, hogy meg tudjuk állítani a kést. Ugyanis, hogyha a kezet lefegyverezzük, tehát mozgásképtelenné tesszük, abban az esetben a harcképtelenné válhat az illető. Oké, köszönöm szépen. Most egy önvédelmi bemutatót fogunk tartani pár percben. Igazi önvédelemre szól. Sokan azt hiszik az önvédelemről, hogy ez arról szól. Andám, Joko, Angár, és akkor mehet. Sokan azt hiszik az önvédelemről, hogy ez arról szól, hogy verjük szét a másikat. Nem, az önvédelem arról szól, hogy elmeneküljünk a támadó elől. Jó? Tehát, hogy kiszabadítjuk magunkat, és menjünk el. Soha nem tudhatjuk, ki áll mögötte, kik vannak mögötte, és hogy megy a dolog. Oké. Most mi van, hogyha egy erősebb ember kapja el a kezünket két kézzel, ilyenkor rásegítünk, és szintén elindulunk minél messzebb a támadótól. Következő, amikor kézfogás, és egyszerűen vita keletkezik, és ebből kell kiszabadulni. Következő, amikor buszmegállóban állunk, háttal, és mondjuk megérezzük, hogy mögöttünk egy támadó jön. Azaz, és már támad is. Ilyenkor is az a lényeg, hogy le a földre. Ott, így van. Jó? Mondjuk egy pénzügyi elszámolás közben vita keletkezik, az egyik agresszívabban lép föl, mint a másik, és folyt. Ilyen esetben nagyon jól jöhetné például ez a technika. A harmadik, meg ez egy nagyon durva folytás technika következik, megtámadják, és hogy tud belőle szabadulni. Ez erőt és ügyességet kivényel. Köszönjük szépen, és most vegyük fel a fegyvereket. Most egy olyan gyakorlatot szeretnék önöknek megmutatni, amit pont azt szeretnénk szituációba tenni, hogy minden fegyver a puszta kéz ellen, a bot ellen, a kés ellen ez működik. Egyfajta gyakorlatot fognak látni különböző helyzetekből. Angard? Angard? Fight! Gyerünk, pörög! Láthatják, kés a puszta kéz ellen, kés a bot ellen, mozog, körbe mozog. Már mozgással, ugyanaz a technika. Jó, párcsere. Most a késessel kerül össze, a botos a pusztakezessel. Ez egy alaptechnika, ahogy mondtam, ismételjük magunkat, tehát a doceperesben, vagy az eszkrimában mindenképpen hatásos az, hogy ugyanazt a technikát több fegyver, több technikában tudjuk alkalmazni. Jó, egy vonalas. Bencét támadjuk, és indul. Most ugyanez, egy vonalba támadunk, vált. Nem számít az, hogy kés, bot van nála, vált. Vált, ember. És. Vált. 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 És vált embert. És most a pusztakezes emberünk van bent, és ő minden fegyver ellen tudja ezt a technikát alkalmazni. Ez csak egy technika, számtalan ilyen technikánk van, ami arra készítve vált,
amit az utcán tudunk gyakorolni. Nyilván ezt nem folyamatában hagyjuk végig, csak egyes mozzanatait, de ez az, amivel akár meg tudjuk védeni magunkat. Jó, köszönöm. Előre, Andám. Joko. Jó. Most le fogom tenni a mikrofont, mert most én fogok egy picit bemutatni egy pár dolgot, méghozzá lefegyverzéseket. Kés a kés ellen. Köszönjük szépen a türelmüket, és éljenek a táncosok. Bemutatnám név szerint a csapatot. Karaba László, fél éve jár hozzánk. Kerek István, 1 éve jár hozzánk. Szabados Bence, 2 éve jár hozzánk. Gál Imre, 3 éve jár hozzánk. És köszönöm a figyelmet, egy Nagy Tamás voltam. Viszontlátásra!